Következőkben a helyes vápa kialakításról szeretnénk egy pár szót beszélni. A vápa talán, ha lehet így mondani, a tető egyik legkényesebb pontja, mert ugye ő itt egy vízgyűjtő terület, és a vápa alsó élére állított merőlegeseken belüli területekről ugye az összes víz erre az egy pontra összpontosul. Ezért nagyon-nagyon fontos ennek a vízelvezető egységnek a helyes kialakítása. Nagyon-nagyon fontos szempont az egy fóliázás elkészítésénél, hogy abban a pillanatban, amikor a tetőfóliázatot elkészítettem, a tetőmnek vízzárónak kell lennie. Nagyon fontos ebből a szempontból az, hogy a vápaszarufán nem tolthatom meg a tetőfóliámat, és nem szögelhetem át egy ellenléccel, hanem a vápában egy kiemelt deszkázatra kell elkészítenem a fóliát, átszögezés, rögzítés nélkül. Ezt így ráfektetve a tetőkiemelésre meg tudom tenni. Jól megfigyelhető, hogy a kiemelés mellett kialakult egy fóliavájú, ami a fólia fölől érkező csapadékot, azt gyönyörű szépen le tudja vezetni a cseppentőlemezig, és itt a cseppentőlemezen tud távozni a tetőről, anélkül, hogy kárt okozna magában a tetőszerkezetben. A tetőfóliának a rögzítését a kiemelés mellett jól láthatóan a folyásvonal fölött 2-3 cm-rel egy vékony léccel oda rögzítjük a kiemelés oldalához, ezáltal a folyás helyén biztosítjuk azt, hogy vízzáró maradjon az alátéthéjazatunk, viszont mégis adunk egy mechanikai rögzítést a fóliának, ami nem engedi elmozogni, illetve felgyűrődni a fóliánkat. A vápadeszkázatunk kiemelése mellé behelyezünk egy ellenlécet, amely ellenlécre fogjuk majd rögzíteni a tetőlécünket a fóliázás elkészítése után. Ez a tetőléc, ez teljesen egy síkba fog kerülni a vápadeszkázat kiemelésünkkel.